soha többé nem fog a szemembe hazudni, mert akkor ez valóban csodaszer lenne. Nos, az attól függ. Amennyiben ő is ezt akarja, működni fog. Ezt meg hogy érti? Minden, ami a patikában kapható, csak is egy feltétellel működik. A vásárlónak nem elég csupán hinni a gyógyír erejében, hanem valóban vágyni is kell a változásra. Úgyhogy, ha ezt a főzetet maga a férje számára veszi, aki csak azért tisztelnek, hogy az önkedvére tegyen, akkor nem fog működni. Tudod mit, szívem, én hajlandó leszek megenni ezt önszántamból, de csak akkor, ha te is. A megoldás csak nálam leled, különben nem lesz nyugodt lelke. Ki ezt beszél vénszipírtyó? Ez beszél ilyen semminek előbb boszorkány. Ismerem szíved minden titkát. Napközben nem iszol más, csak pálinkát. Ezzel sértegetnének. Úgy nézek ki, mint egy ágról szakadt semmire kellőként kifog fordíjaival. Tudom én, hogy mostohád után epekedsz, megoldás erre kétféle lehet. Adok én egy violát neked, vagy magad lenyeled, vagy valaki más szenved. Ilyen van, ilyen nincs. Ilyen nincs, ilyen van. Ilyen van, ilyen van. Hát ilyen nincs. Ilyen van. Te, Lajos, mondja már te is valamit. Hát, ha Isten teremtett minket, akkor miért van farokcsontunk? Ilyen nincs. És jöjjenek az eheti nyerőszámok. Ezt a szardaragot mindig a legjobbkor döglik le. Biztosan megzavarták az adók. Ezt nem hiszem el, pedig most biztosan nyerő számaim vannak. Álmodik a nyomor. Csak nem az 1, 2, 3, 4, 5. De igen, csak fordítva. Pincér, be kéne szerezni egy új rádiót. Hé, óvatosan! Saját embereimet nem tudom fizetni, azért dolgozom egyedül. Örüljenek, hogy legalább ez van. Dum-da-dum, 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 dum-da-dum. Állj! Egy valamit nem értek. Én most nem akarok bunkó lenni, de döm-döm. Te tényleg csak annyit tudsz mondani, hogy döm-döm. Nem. Te így ki vagy? Te milyen szerepre jöttél? Hát a fenyő. Ja, jó, oké, nem jött le. Jó. Neked aztán tényleg jó depressziós életed volt, hallod? Az egyetlen dolog, ami pozitív volt az életemben, az is egy terhességi teszt volt. És még az is hosszolja. Épp elhatároztam, hogy jelentkezem az egyetemre. De a férjem nagyon örült a babának. A szüleim is ismét felvették velem a kapcsolatot. De akkor nem is jött olyan rosszkor az a baba. A lányom lett a mindenem. Végre azt éreztem, hogy sinem vagyok. Ma, képzeljétek, tejbegríz lesz az ebéd, az a kedvencem. De nem fog tőle fájni a pocakor? Hát miért fájna tőle a hasa? Mert laktózérzékeny vagy. Ugye emlékszel? Oda kell erre figyelni. Akkor ezért fájt a hasam, persze, igen. A nevelőnőknek ezt tudniuk kéne. Kérj ma valami mást ebédre. Pedig ez az egyik kedvencem. Édesanyád jól beszél. Az egészséged az első. Na ez most mit szólsz? Miért akarod, hogy azért kórházba kerüljön? Tehát figyelj, tényleg nem a kórház a WC, jó? Amúgy is milyen szépen kilátszanak már a lengőbordái. Ez volt már 4-5 éve a célom. Te idióta, nem látod, hogy elvesztette a kontrollt? Mi van, hogyha azért tényleg kórházba kerül? Akkor kinek fogod teledumálni a fejét ilyen zagyveságokkal? Tudodjál már erre, mit pattogsz? Hogyan tudnék szerinted lenyugodni? Anya, jaj, de jó, hogy itt vagy. Szégyeld el magad! Hogy gondoltad, hogy ilyen helyzetbe hozol? Mit fognak gondolni rólunk ezután az emberek szerinted, Mi a következő? Meddig fajul még ez a dolog? De anya, én csak el akartam kapni a... Az angyalt. Kitaláltam, igaz? Egész gyerekkorodban ezt a mesét hallgattam. Apád is azért hagyott el minket, de én felneveltelek. Azt hittem, hogy majd kinősz ebből az embebajból, de hát látom, nem sikerült. De, anya, Tudod mit? A bíróságon majd mondd azt, hogy be voltál drogozva, vagy mit tudom én. Az igazság még ennél is megalázóbb, hogy a fiam egy zakkan. de én nem hazudhatok. Az igazságot akarom. Hinni fognak bennem. Hogy lehetsz ennyire naív?
Te tényleg azt gondolod, hogy majd bárki mellé fog állni? Ha még ennyire sem vagy képes, akkor ne várj tőlem, hogy meglátogassalak, bárhova is kerülsz. Úgy hallottam, rám van szükség. Szia! Ákos vagyok. Boldogabb életet élhetsz, ha meghallgatsz. Meg tudom oldani az összes problémádat. Ezt nem teljesen értem, mert ti rokonok vagytok? Rokonok nem vagyunk, de kapcsolatunk a testvérekéhez köthető, mint minden taggal a közösségünkben. Tanítványommá fogadom a magányos gyermekeket, és olyan törődést biztosítok nekik, amelyet szüleik sosem. Támogatjuk egymást, és csak pár szabályt kell követnünk, amely mindannyiunk életét szebbé és könnyebbé teszi. Szeretnénk, hogy csatlakozz hozzánk, és cserébe megoldást állunk minden problémádra. Ez valami szekta, mert nekem annak tűnik. A szűklátókörűek szektának hívnak minket, de a megvilágosultak tudják, hogy ez jóval több annál. Igazad van, ó mester! Van nálam egy kulcs is, amiért ilyet. Velem jössz. Még ne olyan gyorsan! Nem végeztünk! Ennek vége lehetne már! Ez még csak az első felvonás! Gyere, én mutatom. Jöjjön a bosszú! Megölni ezt, vagy megölni Az igazság, megölni ezt akarják! Megölni ezt, vagy nem akarják cipelni! Az igazság, megölni ezt, vagy megölni! Az igazság, nem akarják megölni! Elég! Ezt nézzék meg, tisztelt marrák, ilyet még nem láttam. Azt hiszed, te külön vagy? Nézd már magadra! Na jó, ez már tényleg túlzás. Azért rátasd már, Jar! De mi? Ez már túlzás. Francba, asszony, mesedolom ezt az inget. Hé, mi van rajtad? Vedd már le, hogy nézel ki! Te olyan vagy! Undorító! Undorító! Miért van még mindig rajtad? Ki az, aki nem része a közösségnek, most sem? A fura csaj. Dam, dam, dam! Megvan a tetted. Harcban és védjük meg az országunkat! Gyerünk, gyertek! 1, 2, H és 1, 2, H, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, H, 4, 1, 2, H, 4, 5, 6, 7, 8. Tik-tak, tik-tak, tik. Gyerünk utána! Így ketyeg az óra, tik-tak jár, menne a manócska, kalapál. De ha áll az óra, és nem jár, alszik a manócska, és nem kalapál. És akkor a négyszögletű kerekerdő összes állata összegyűlt, hogy megmentsék a bajba jutott anyát. Fiam, kezdjük előre ezt az egész történetet.